Sok szeretettel köszöntelek benneteket a Smart Fest Budapest és a Malternatív közös podcastjén, amit a Samsung támogat. Mai vendégeim Bóta Tímea és Patkó Ágnes, és köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Köszönjük. Köszönjük szépen. A ChatGPT-t használtam, amikor utána jártam, hogy mivel foglalkoztok, és akkor most fel is olvasom, hogy mit szedett össze. Timiről azt, hogy klinikai szakpszichológus, aki a kapcsolati nehézségek, párkapcsolati elakadások, önismeret és önértékelés területén dolgozik. Ez valós? Nem. Tanácsadó szakpszichológus vagyok. A második fele stimmel valamennyire, de az első fele az egy nagyon-nagyon más területe a pszichológiának, tehát nagyot torzított. És akkor amivel te foglalkozol, az miben más, mint a klinikai? A klinikai szakpszichológusok klinikai szempontból érintett emberekkel dolgoznak, a tanácsadó szakpszichológus az olyan emberekkel, akik alapjában véve egészségesek, de valamilyen krízisbe kerülnek, és ebben a krízisben támogatjuk őket ennek a megoldásában. Értem, tehát akkor ezt most így kijavítottuk, köszönöm szépen. Patkó Ágnesról pedig azt írta, hogy újságíró, műfordító és a Gyilkos Borvidék című krimisorozat szerzője, szépirodalmat, fordításokat és könnyed, mégis társadalomkritikus hangvételű krimiket ír. Ez mennyire igaz? Hűha, egy olyan 40%-ban igaz szerintem. Aha. Az újságírós stimmel, nem vagyok műfordító, nem voltam, nem leszek soha, ezt most itt megígérem. Krimi sorozatot írok, ez igaz, de a Gyilkos Borvidék az a második kötet címe, a sorozat címe ez a Szekszárdi Vörös. Jó, tehát akkor itt is viszonylag halucinálta azért a ChatGPT. Hát összekeverte ezt, azt. Igen. Ez egyébként nagyon érdekes dolog, mert tegnap nagyon sokat beszélgettünk arról a vendégekkel, hogy mennyire eszközként tekintenek a ChatGPT-re, vagy úgy egyáltalán az AI-ra, és mennyire társalkotóként, és azért javarészt inkább azt mondták, hogy ez egy eszköz, és hát most így bebizonyosodott, hogy azért igen, tehát ez egy eszköz, mert valamennyire ellenőrizni kell őt. És Ez egy puska, ami kicsit félrehord azért. igen, de ti használjátok egyébként bármilyen AI eszközt használtok a munkátok során, vagy akár a magánéletetekben, amit így kíváncsiságból kipróbáltatok és megtetszett? Timi, először téged kérdeznek. Kipróbáltam, megtetszett. Nekem 19 éves a gyerekem, ő már magától értetődőben használ ilyen eszközöket, és amikor ő használja, akkor ilyen izgatottan ott állok a hátam mögött, hogy úristen, ezt is tudja. Most, mikor készültem erre a beszélgetésre, kíváncsiságból beszélgettem a ChatGPT-vel, hogy ő hogy gondolja, amit én valahogy gondolok, és ugyanazt gondolta, úgyhogy nagyon meg voltunk elégedve egymással, de a hétköznapokban úgy összességében még nem, és azért vagyok ezzel ilyen nagyon óvatos, mert most nem tudom, hogy mit fog hozni a jövő, de még nem. Ági? Én egyrészt szerintem sokkal többet használjuk, mint gondoljuk, úgyhogy nem tudunk róla. Tehát szerintem nagyon sok funkciót már használunk, ami mondjuk a háttérben fut, és nem tudjuk, hogy az egy AI funkció. Másrészt én kicsit használtam mondjuk fordításnál, nem azért, mert műfordító vagyok, hanem mert egyébként tanítok nyelvet, és akkor ott a tanítványaim belefutnak ebbe a kérdésbe, hogy akkor fordító programmal próbálnak, és ráadásul ez az új görög és a magyar nyelv viszonylatában történik, tehát teljes katasztrófa egyébként, ami kijön belőle, teljesen használhatatlan minden. Úgyhogy azt tudom, hogy nem jó. Angol szövegírásban picit próbáltam használni ilyen AI-os segítségeket, és alapvetően nem nagyon szerettem, mert azt láttam, hogy konzervszövegek jönnek létre, tehát nincs benne semmi egyediség. És most én is, hogy készültem erre a beszélgetésre, most írom a harmadik könyvemet, és ott a főszereplő egy viszonylag nagy dilemmába került, és akkor megkérdeztem a ChatGPT-t, hogy szerintem mit csináljon Renáta a főszereplő. Teljesen közhelyes választ kapott, úgyhogy azt gondolom, hogy így tehát a kreatív funkcióját az írónak én nem látom, hogy egyelőre nagyon átvenné. Értem. Tegnap volt egyébként a panelbeszélgetés, amit este csináltunk alkotókkal és egyéb meghívott vendégekkel, és ott volt egy olyan hölgy, aki egyébként az alulreprezentált nyelvekkel foglalkozik AI viszonylatban, és ez most egy tök jó példája volt ennek, hogy akkor így a görög is, meg a magyar is, és hogy azoknak a kapcsolódása az így ilyen nagyon nehezen. Az használhatatlan lényeg. Igen, és hogy az angol lényegében a főnyelv. Igen, szóval ez egy izgalmas dolog. Összességében, amikor te karaktereket írsz, akkor csak és kizárólag saját fejből, vagy kérsz bármilyen segítséget ismerősöktől, vagy akár a ChatGPT-től?
Hát eddig az összes karakteremet úgy találtam ki igazából, hogy saját kútfőből, de hát azt gondolom, hogy minden író úgy dolgozik, hogy valós embereket dolgozik össze, és egyébként nekem ez egy ilyen visszatérő kérdés, mindig megkérdezik, hogy én vagyok-e a saját főhősnőm, ami nem, nyilván, bár van egy csomó kapcsolódásunk, és mindig szoktam mondani, hogy egy olyan hősöm van, akit egy konkrét valakiről mintáztam, de ezt sose fogom elárulni, hogy melyik és kiről. Szóval ChatGPT segítséget még nem kértem karakterformázásba, és szerintem azért, mert hogy én annyira szeretek ilyeneket kitalálni, hogy miért adnám át ezt a tök jó feladatot egy gépnek, mondjuk. Tehát ha valamit átadnék, akkor ez nem ez lenne igazából. Világos. Egyébként AI alapú karakterek már azért megjelentek eléggé így akár a filmekben is, és így például korábban beszélgettünk arról, hogy a Her, azaz a Nő című film, amiben Joaquin Phoenix a főszereplő, Scarlett Johansson pedig a hangját adja egy AI okos otthonnak gyakorlatilag, ott létrejön egy romantikus kapcsolat. És hogy ez a fajta kapcsolódás, ez a mesterséges intimitás, ez mennyire van jelen az életünkben szerinted? Azt, hogy a körülöttünk lévő világot így antropomorfizáljuk, tehát emberszerűnek akarjuk látni, legyen az egy állatra érzelmeket vetíteni, vagy a tárgyakkal beszélgetni, vagy a GPS szídni, tehát hogy az része egyszerűen a világban való biztonságos jelenlétnek, mert kiszámíthatóbbá válik a világ, hogyha emberi tulajdonságokat tulajdonítunk a körülöttünk lévő dolgoknak, egyszerűen erre van húzalozva az agyunk. És ebben a filmben is, és minden más ilyen helyzetben igazából mi működtetjük, ez egy projekció. Tehát azt az igényt, a rend iránti igényünket, vagy a kiszámíthatóság, a biztonság iránti igényünket, azt kihelyezzük. Tehát, hogy ott van, emberszerű hangja van, még érzelmek is vannak a hangjában, tehát létrehoz egy ilyen közös, biztonságos burkot. Mert igazából ennek az a lényege, hogy az embernek a kötődési igénye az egy veleszületett igény. Tehát az, hogy valahova megkapaszkodjunk, az egy alapszükséglet. És igen, ebben a filmben a főhős egy géphangba kapaszkodott bele. Átmenetileg azt gondolom, hogy többé-kevésbé ez lehet realitás. Itt az a kérdés, hogy milyen választ adunk arra, amikor ez a határ megérkezik, mint hogy ott is megérkezett a filmben, hogy tovább bújjunk ebbe a mesterségesen kreált világba, vagy van egy ilyen ébredés, hogy akkor itt vannak a határai a valóságoknak. És egyébként a modern ember elmagányosodását ez elősegíti, vagy igazából pont arra ad egy választ? Hát ez ilyen cirkuláris okság. Valahogy azt gondolom, hogy ez lehet egy jó póttárgy. Biztos mindenki ismeri ezt a kísérletet, ezt a majomkísérletet, hogy kismajmokat elszakítottak az anyukájuktól, és adtak nekik egy drótanyát, ami ilyen rigid, meg adtak neki egy ilyen szőranyát. A megkapaszkodási ösztön miatt ebbe kapaszkodtak bele a szőranyába. Ha itt volt az ennivaló, akkor oda mentek enni, de utána visszamásztak a megkapaszkodó helyre, és én azt gondolom, hogy a világban nem az a kérdés, hogy átveszi-e a helyet érzelmileg az AI, hanem hogy ez egy jó átmeneti megkapaszkodás lehet. Tehát a magányosságra ez egy válasz lehet, de itt is ugyanez a valóság, hogy ha bennmaradsz, akkor ez már egy ilyen öngörgető folyamat lesz. Ági, szerinted a könyveknek reflektálnia kell erre a jelenségre? Tehát, hogy kell valamilyen formában ezt beiktatni gyakorlatilag az írott irodalomba? Mint tematikát szerintem Aha. mindenképpen, tehát ez azért most az életünkben egy nagyon fontos, és olyan új dolgot kaptunk az életünkbe, amivel eddig még nem találkoztunk, azt gondolom. Kicsit erős hasonlattal élve, ez olyan, mintha mondjuk a középkori irodalom nem reflektált volna Istenre, és ezzel nem azt értem, hogy az AI lenne Isten, tehát egyáltalán Igen, nem, csak hogy erős egy ilyen, hasonlat. igen, tehát hogy egy ilyen új entitást kaptunk igazából, amivel valamilyen interakciót azért ki kell alakítani, tehát szerintem igen, mindenképpen érdemes erre reflektálni, ami persze nem azt jelenti, hogy ez kötelező lenne, vagy minden műbe ott kéne lennie, de igen, tehát ez egy nagyon érdekes tematika szerintem. Tehát például el tudod képzelni, hogy mondjuk a köszönetnyilvánítás soron ott odaírod mondjuk a könyvedhez, hogy akkor megköszönöm, nem tudom én, Nórinak, Mónikának és a ChatGPT-nek, hogy Hát, ha használtam a ChatGPT-t, akkor mindenképpen illik megköszönni neki, igen, de akár azt is el tudom képzelni, hogy mondjuk egy AI karakter, vagy egy erősebb AI vonal bekerüljön egy könyvbe. és hogyha egy ilyen AI karakter bekerülne a könyvedbe, akkor te őt ellenszenvesnek írnád meg, vagy szimpatikusnak?
Én alapvetően kedves könyveket írok, tehát nem ilyen mészárolós krimiket, hanem inkább tehát egy cozy crime műfajában írok, amit jó olvasni, ezért biztos nem írnék valami nagyon negatív és félelmetes AI figurát. Szerintem ő egy ilyen segítő lenne, azt gondolom, egy ilyen talán vicces néha tehát kicsit egy ilyen C-3PO-szerű figurát képzelnék el magamnak, hogyha AI karaktert írnék. Igen, egyébként azért ez sem teljesen új a művészettörténetben, mert hogy Van. egyébként nagyon sok már akár a Terminátorra Igen. gondolunk, vagy a Batman filmekben, vagy a Knight Riderben, a Kit, végül is az is valahol egy Abszolút. AI kapcsolat. Szerintem ez már nagyon régóta foglalkoztatja az embert. Szerintetek, hogyha a magány mesterségesen enyhíthető, akkor az valódi enyhülés? Vagy az ember számára ez csak egy ilyen pótlék? Elsősorban ti mit jelent? Maga a magány definíció nagyon problémás, mert nagyon sok szintje van, mert magányos az, aki magányosnak érzi magát. És ez egy nagyon fura, mert kívülről nem mondhatjuk senkire, hogy ő magányos, mert ez egy nagyon belső élmény. És nagyon sok összetevője van, tehát például az, hogy képes-e kötődni, és ugyanúgy, ahogy az elején, hogy ez innen indul, hogy egyáltalán van-e képessége rá, van-e szándéka rá, és van-e kötődésre alkalmas személy körülötte. És ha valakinek nincs erre szándéka, azt én nem gondolom, hogy ő magányos lenne. Mert hogy ez egy döntés, hogy hogyan akar jelen lenni a világban. Úgyhogy én leegyszerűsítve azt gondolom, hogy akkor, amikor meg tudunk élni egy biztonságos, jó érzést, ahol úgy érezzük, hogy minden alapvető biztonsági igényünk ki van elégítve, kötődési igényünk ki van elégítve, akkor az nem egy magány, hanem az egy teljesen normális állapot, és lehet, hogy ehhez a jó érzéshez pont az segít hozzá, hogy tudom, hogy szükség esetén nekem segít a ChatGPT. Például nagyon érdekes, hogy a legtöbb ilyen segítő alkalmazás a mi szakmánkban, azok viselkedésterápiás, szorongásenyhítés, pánikrohamoknak a kezelésére. Tehát, hogy miért ne adhatna nekem biztonságérzetet az, hogy tudom, hogy ha jön egy pánikroham, akkor majd segít nekem lélegezni valami, mint ahogy egy futónak segít az okos órája, hogy jól tartsa a pózusát. Szóval, hogy óvatosan bánnék azzal, hogy ilyen filozófiai nagy csomagokat rakjunk össze, hogy ez egy nagyon szubjektív, nagyon belső. Viszont mégis most tegyünk arra egy kísérletet, mert hogy most mondtad, hogy így az embernek a világnézete, és hogy az változik, hogy arra nézve mi a véleményetek, hogy mikor érkeztetek, akkor picit beszélgettünk már erről, hogy jelenleg egy olyan folyamat részesei vagyunk, aminek még nem látjuk a végét, és nem tudjuk, hogy pontosan a mesterséges intelligencia milyen helyen lesz az életünkben, mondjuk akár 3 vagy 5 év múlva, de mégis van egy vízió a fejetekben, Ági, neked például? Én nem vagyok egy sci-fi rajongó, de még én is sok olyan filmet láttam, ahol ennek nem lett jó vége, tehát szerintem mindenkiben van azért egy ilyen félelemérzés, függetlenül attól, hogy milyen háttérből jön, de egyébként meg engem érdekelnek a technológiai újdonságok, tehát én azt gondolom, hogy mindent a helyén kell kezelni, tehát itt is jó lenne valamiféle ilyen etikai korlát, szabályozás, nem tudom, nem szeretném én csinálni, tehát ez nem is az én feladatom. Van, amire szerintem nagyon jó, tehát például az egészségügyi alkalmazásai szerintem nagyon fontosak, nagyon sokat vihetnek előre, meg még egy csomó területen nagyon hasznosak, de azért így a világ sorsát nem feltétlenül bíznám az AI-ra. Igen, egyébként most erről nekem eszembe jutott, hogy a Brutalista című filmben, hogy használtak mesterséges intelligenciát ahhoz, hogy az Adrien Brodynak a hangját használva, de magyarul beszél a Igen. karakter, és ez is például egy tök izgalmas dolog, hogy ez elindította azt, hogy most például az akadémia az Oscar-díj kiosztásakor be fog iktatni egy olyan pluszpontot, amiben ezt szabályozzák, hogy a mesterséges intelligencia használata az mennyiben megengedett mondjuk egy filmben, amit utána akkor jelölhetnek bizonyos kategóriákra. Neked mi a jövőre nézve bármilyen vízió? Ezt az ijegységet én is érzem, meg érzem azokon is, akikkel én erről bármit is beszélgettem, hogy ez az első felület, hogy úristen, az nagyon para, de közben meg azt is érzem, hogy pont ebben van a lehetőség, mert hogy a saját félelmünknek a megküzdésével tehetjük magunkat szabaddá ebben a témában. És én úgy látom, hogy a saját szakmámat illetően, hogy
jó segítség lehet, mindaddig, amíg a kontroll a szakember kezében van. Különben, ahogy az elején is össze-vissza kevert a ChatGPT mindenféléket rólunk, sokkal nagyobb tétje van akkor, amikor mondjuk valakinek egy mentális problémában egy szabad kezet kap, és varázsol össze-vissza, nagy a tét. De mindaddig, amíg mondjuk a jó szakembert támogatva használjuk, nagyon-nagyon sok lehetőség van benne. Szerintem ez egy gyönyörű szép ilyen keretes szerkezete ennek a beszélgetésnek, úgyhogy én most itt le is zárom. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek és beszélgettetek velem, és jó szórakozást kívánok, hogyha esetleg még tudtok maradni és belenézni az alkotásokba. Szerintem érdemes, gondolatébresztő is, meg érdekes témákat boncolgatnak. Nektek köszönöm, hogy hallgattatok minket, és ha tetszett, akkor kövessetek. Sziasztok!